Aliszka, milyen? Mumika. Egyet ad anya, jó? Addig nem szabad megenni, Ja? amíg anya vissza nem jön, jó? Addig itt vigyázzol rá, és hogyha visszajön anya, akkor 2 kapsz, jó? Ja. De addig nem szabad megenni, érted? Addig vigyázzol rá, rendben? Csak ide teszem, jó? Csak oda teheted, jó? Ja. Mindjárt jövök, addig vigyázz rá, és ha visszajön anya, és nem eszed meg, akkor kapsz 2. Jó? Addig vigyázzol rá? Igen. Mindjárt jövök. Én is jövök, jó? Nem, te maradj ott, addig vigyázzál a mumikára. Mindjárt jövök. Alisz, menjél vissza, akkor nem kapsz mumikát. De. Addig menjél vissza, addig nem kapsz mumikát. Szépen. Tudom menni, de... Jó. Most már megyek. Megmaradt a mumika? Azt nem etted meg. Igen. Tessék, ezért kapsz 2. Ügyes vagy. Pöpiló. Nagyon!